November 16-án pénteken tartotta évértékelő estjét a Hangonyi Önkéntes Tűzoltó Egyesület. A vacsora előtt Minkó Ottó az egyesület elnöke mondott beszédet, majd Székely Sándor képviselő úr. Itt elmondom a támogatóknak is, a parancsnok uraknak is elmondanám, hogy 2010-ben lesz Hangony Tűzoltó Egyesülete 80 éves. És ezt még nem tudjuk, hogy milyen formával, de valamilyen formával meg fogjuk ünnepelni. Komoly dolgot. Ezt üzenném az önkormányzat részére is, hogy ezt megbeszéljük ezt a dolgot. Most meg felkérném Székesei bácsit, hogy mint az önkormányzat részére, hogy mondjon pár gondolatot. Szeretettel köszöntöm az Önkormányzat Tűzoltó Egyesület tagjait, és én az önkormányzat a képviselőtestület nevében szeretném megköszönni azt a munkát, amit az elmúlt évben végeztetek, és én arról, hogy hogyan alakul ki a költségvetésben az, hogy mennyi pénzt kapnak az önkéntes tűzoltók, szeretném elmondani azt, hogy nem csak azon múlik az, hogy mennyi pénzt kapnak, hogy az önkéntes, hogy a képviselőtestület tagjai megértik-e azt, hogy milyen fontosságú ez a szerepvállalás, amit ti csináltok, amit önkéntesen egyértelműen csináltok, hanem azon is múlik, hogy a képviselőtestület mennyi pénzzel gazdálkodik. Tehát mindenféleképpen szeretném én azt kérni, hogy az elnök mindenféleképpen még november végéig adja le azt az igényt, ami szükséges ahhoz, hogy az elkövetkező évben a működéshez szükséges, és én úgy gondolom és úgy tudom, hogy eddig is, meg ezután is a képviselőtestület mindent megtesz azért, hogy ez a testület úgy tudjon működni, mint ahogy eddig is működött. Amit nagyon fontosnak tartok, az az, hogy ez egy olyan közösséget építő erő, amit itt történik, ami egyébként Hangony községben nem is, utóbbi időben nem is jellemző. Nagyon fontosnak tartom azt, hogy ez a testület, ez az önkéntes tűzoltó egyesület olyan munkát végez, mindenféle anyagi ellenszolgáltatás nélkül, amit Hangony községben ritkán végeznek. Önkéntes tűzoltó egyesület 2007. évi évértékelőjén, és te most így hogy értékeled a 2007-es évet, mi a véleményed a teljesítményetekről, versenyekről, amin részt vettetek? Hát igazán ezzel kapcsolatban tudnék mondani, hogy sajnos a megyei versenyen nem igazán jól szerepeltünk. Voltak olyan problémák, amik rajtunk is múlott, meg külső behatások is voltak. Én a múlt évekhez viszonyítom, ahhoz képest eredményesnek, sőt, kiemelkedő eredménynek venném ezt a tavalyi szereplést, és remélem, hogy a következő évben még eredményesebben fogunk majd ezzel kapcsolatban működni. Körülbelül mennyi olyan bevetés volt ebben az évben, ahol az önkéntes tűzoltó egyesületnek fel kellett vonulnia? Hát a kérdésedre válaszolva nem körülbelül, mert ez pontos számot tudok adni, mert nekünk erő statisztikát kell vezetni. Ebben az évben 9 vonulásunk volt Hangony területén, ami konkrétan erdőtűz, 3 esetben, 4 esetben volt bozottűz, és a többi esetben pedig tarlótűzhez kellett kivonulnunk. Ami a jó ebbe a dologban, hogy nem volt lakossági mentésünk, valamint katasztrófa részéről, tehát ilyen kár, vízkár, még ilyesmi, mint tavaly előtt. Úgyhogy ez a 9 vonulásunk volt, valamint volt 2 riasztásunk, ami vakriasztás volt. Pontosan hogy működik a tűzoltó egyesület? Hogy történik meg egy riasztás? Hogy mentek ki egy tűzesethez? Ez úgy kapcsolódik a dologhoz, általában lakossági, vagy pedig nyáron több esetben van figyelő, tehát nyáron van figyelőszolgálatunk, aki figyeli az erdőtüzeket, tarlótüzet és bozótüzeket, és akkor a lakossági menet is útján vonulunk ki, jön egy telefon, aztán
csatornán-szerűen működik a dolog, értesítsük a többieket, és akkor 20 percen belül kiérkezünk. Sajnos az az igazság, hogy itt el kell mondjam, hogy saját gépjárművel, vagy pedig kölcsönkét gépjárművel messzi távolba úgy tudunk elmenni. Ez ügyben majd próbálunk valami megoldást keresni, de sajnos anyagiak az nagyon kevés.